bombs about to explode! Lehet dragonozni. Erre lesz egy robustoka, aki ezt hozzá tud szólni valamilyen szinten. Hát megnézzük, hogy hogyan. És megvan! Hát mit csinál robustoka? Ez a közelben van, hogyha nagyon mély lakni, a Shenulti pedig jön a húzás, nagyon jó! Shenulti, Shentault, és ezért eltűnik a pályáról. A kombináció az mindenképpen profi szintű volt. Sikerül. És jól megy. És ügyes. Tudta menni. Ez egy jó arra ment minden, ott a burst! És konkrétan Draven tűnik el a pályáról, Trundle jön befejezni. Egy ilyen Lux Prison Pattern akarnak, ez az eredmény, és lehet tovább, az Orianna ulti viszont jó! A torony még ott van, a torony damage-e, Jarvan még lehet ütni, Jarvan még mindig él, Jarvan most kell fejezni, lehet menni Leonár, és hátul Orianna még áll. Ott az Árus varázs, érkezik hátulról, Elvis is flash-el Leon, ennyi volt a Lux Prison. Hát, egy ilyen szituációt már egyszer látunk, ha emlékeztek, pont így vettem, pont így néztük, és itt az ahol betalál Sanexire, két ember között ugrik a kapásra, Rengar építik az ultit az ultikra, ezt mondtam, hogy olyan tímet adtak össze a főnöszösök, hogy az egyik ulti, ha betalál, érkezik rá még kettő, és abból menekül, ha tudsz. 3-0-ért, zavartalan. Látom a kérdés, hopp, megint rajta kapás, 4v2, 4v3, most már 4v4, érkezik Eris 4v5, ott van Lucian is, közben 3v3 van itt hátul, Malphite meghalni, meg fog halni Lulu is, lehet majd menni Lucian és tovább, ugye nem tudom, még mindig 3v2 van most már, Lucian is meghal, és jelen pillanatban triple clearzik robustokkal, és a kvadráját el lehetne hozni, és ott a kvadra ki robustokának, és így lehet menni most, tényleg toronyot is dönteni, akár Inimitől befejezni az első ész, még hír...